Sziasztok, srácok és lányok, itt Papliba beszél, és hát ebben a videóban reagálunk a legelső videómra. Vagy hát az egyik videómra reagálunk, mert az első az szar lett. Vagy hát... tudjátok mit? Az első videómra reagálunk egy ilyen... nem tudom hány videó után, de én úgy érzem, hogy ennek eljött az ideje. Hol vagy? Itt vagyok. Jó. Videóim. Várjátok. És a videó. És legelső videó. Tehát, hogy lássuk. Ilyen vagyok. Igen, az vagy. Hello, lehet hallani? Itt azért kérdeztem meg, mivel, hogy akkor volt legelőször, hogy ugye fülhallgatóval játszottam a játékot, és nem tudtam, hogy lehet-e hallani, vagy nem. De miután a videó készült, utána egy kicsit fellélegzett a szívem, mert így konkrétan az előző 2 videót, ilyen 5 másodperces videókból ilyen tesztelésekkel csináltam, vagy teszteleket csináltam, és hát abból azok közül egyik sem hallatszódott, viszont ez szerencsére hallatszódott, szóval ezt raktam ki legelső videómnak. Pontosabban nem legelső videónak, de na. Ezen csatornám levő legelső videónak, szóval folytassuk. Hello, sziasztok. Jaj, itt vagyok. Szép vagy. Lehet hallani, az a kérdés, az a nagy kérdés, mert most rajtam van a füles, és most nem tudom, hogy lehet-e hallani. Lehet hallani? Lehet hallani. Lehet. Na majd a videó végén megjegyzem. De lehet hallani. Sziasztok, srácok! Hogy vagytok? Jó, visszatértünk. Opa. Szóval visszatértem. És hát folytathatjuk. Hogy vagytok? Komment szekcióba írjátok. Specialista. Modifikacsta. A komment szekcióba. Szóval. Hogy vagytok? Komment szekcióba. Írjátok le a komment szekcióba. De szar vagyok, bazd meg, de még most is jó, mindig ezt csinálom. Ok nélkül elkezdek röhögni a nagy semmin. Ok nélkül, érted? Shit. Dragon Ball Legend. Ez a Dick, nem a... Jobban lehet játék. látni. Ezzel fogunk a csapat Nem laggol, bocsi. teljes adással, vétellel, minden ló. Családbarát koncepció, családbarát koncepció. Ez a fiú nem beszél csúnyán. Szóljatok rám, oké? Családbarát koncepció az megvan. Szóval, csüt. Igen, családbarát koncepcióizon, nem lehet csúnyán beszélni. Oké. Ja, ez a... De jó, hogy meg nekem nincsen meg ez a játék már. Akkor még szeretem.
Mondta legyen. Kicsit halkadva. Massachusetts. Ez a játék. Én nekem ez a kedvenc. Kubunuki. Én személyesen nekem. Kako kimi wa najina go marina A játékok közül ez a kedvencem, mert ez Akkor még az volt, ja. Ahogy a fiatalember meséli. olyan helyesre jár, Csak más. kibaszott hangos. Más dolgok is vannak, de nem csak az, hogy tudod, és így. Wait, what? Akkor még ott volt? Jó. Ez más. Jó, akkor most is odarakom. Igen. Tehát, hogy a játék lényege az, mint a Crash Royale. Ezzel akkor ezt akarom. Sztori legyen, Inkább hozzá se fűzök, bocsánat, semmit. menjünk az eventekbe, Bocsánat. Story módba, vagy a PvP-be. Nézzük előbb a Story módot. Kezdjük el egy végigjátszást, mert ez egy eléggé lesz. Igen, megvan a part 2 is, ahol már természetében van, de nem igazán. Igen, én már a normálnál a OK-t és a csatlakozatnál vagyok, de a hardot elkezdtem. És ezt fogom csinálni. Jó? Kezdjük el. A normál, én mindenhol csak a hardot fogom csinálni. A normált, azt majd külön magamnak fogom megcsinálni. Ó, ki van kapcsolva benne? Halleluja! Raid Among ki van kapcsolva. Remélem. Ó, ettől féltem. Várjatok, másodperc, jó. 480p-ben Lehet raktam. hallani, mert az előző videóban se lehetett hallani, és ez nagyon bár a felidégesített. Ugye, mert akkor még ilyen, ekkor még a volt meg nekem a Bluetooth-os GBL fejhallgató volt meg akkor még nekem, szóval ja, szóval azért értitek. Most meg nemrég volt egy egészen nagyon jó természetesen kábeles fejhallgatóm, amit vissza is adtam a legjobb barátomnak, mivel hogy őtőle kaptam. Mert nem baja volt a fejhallgatónak, hanem ő kérte vissza, mert a öcsének kellett. Maradjunk annyiba. Igen, beszélgetnék a csúnyán, de nem úgy akarok innen beszélni. Na. Chapter 2-t még nem csináltam meg ebből a hardos fokozatból, de azt hittem fogjuk. Még most. Még ebben a videóban. Talán így. Csak kipróbálásképpen hogy a hardmonivel Kezdem a... XD! Hagyadadididadadada! Azt a... Ua. Hát ez... Jó gyors volt, a meg. Nem értem, hogy neki áll, az ellenfélnek áll, vagy nekem áll. Azt vagy azt hiszem. Azaz, és az utolsóra meg azt mondjuk. Add már be! Igen. Ő itt Freddy.
Hallóztok, én vagyok. Halló. Mindegy. Már akkor is meg volt Freddy, igen. Freddy. És én is csinálom a videót. Segítek benne. És igen, akkor hülye voltam. Sőt, most is az vagyok. Akkor is hülye voltam. Én is segítek a videót készíteni. Hagyj már abba. Ó, van, gyere! Hello! Hello! Kusmán! Rajtam is van Freddy. Te hülye gyerek! Ne a bábúiddal beszélgess, hanem a közönséggel. Mi vagy hülye? És én miért vagyok hülye? ez már erőltetett rögés volt. Bocsi, de muszáj volt. Ha már benne volt Freddy. Muszáj volt. Komolyan, muszáj volt. Elég lett volna annyit, hogy belerakod Freddyt, oda rakod magad mellé, az meg, és slikabát, pum, pá! Családbarát koncepciónak annyi, mert kimondtam egy csúnya szót. Shit. Kamerában akkor mutatjuk behoztam. Nem volt muszáj, hidd el nekem, hogy nem volt az muszáj. Igen, jöhet a Állj, az... Már akkor meg kövek. küzdöttem Broly-val, vagy mi? Anyát. És Broly ellen fogunk küzdeni. Az a két ki ellen. Zöld geci. Övé. Nem azért a 2 forintért, de még most is nézem a liszt. Nem, most is ismerem még a Dragon Ballt. Most is szeretem a Dragon Ballt, csak hát ugye én most már érettebb vagyok, akkor nem is voltam basszony. Egy másodperc. What the fuck? Kibaszott 12 éves voltam? What? Szóval én úgy hívom őket. A trükki. Akkor se tudtam sokat a videózásról. De mondjuk most se tudok sokat. Igen. Itt az van, hogy autóba olvassák, tehát hogy én hozzá se érek. Egyik kezemmel tartom a telefont, a másikkal meg nem. A másikkal meg... Kakarot! Kakarot! Kakarotta. Kakarot. Akarod? Ott akarod? Kakarot. Kakarot. Ne erőltesd azt a szaros nevetést! Így is szar a hangod, nem kell túlspilázni. Igen, én Nem hisz most beállmazni meg olyan, mint a Hulk, bazd meg. tag vagyok. Szarhat. Igen, mászol. Azaz. Te most Bige vagy Bige mászol? Szerintem inkább az első. Régebben óva megnyis. Én vagyok a Big Mászol. Big Mászol. Kakarot. Ő. Semmi. Yes. Ezek kakarot. Úgyis győzni fog. Win, motherfucker. Ti is hallottad? Én is hallottam. Kaptad. Ja. Bombáz engem itt a Anyádba. Gyere, Broly.
Igen, jó gyenge vagy. Meg. Back to training. Nyolc percnél tartunk. Oh shit, még van 10 perc. Vahahaha. Ez a csávó miért néz úgy, mint egy dankoros? Két Saiyan, ez még nem. Ja nem, mind a 3 Saiyan, csak 2 Super Saiyan, egy meg sima Saiyan. Amúgy egész szép a grafikája, amúgy tök jó a grafika ebben a játékban. Értem, mindent értek. Ki a magas előtt? No. To be counted. Continue. Eddig mindenkinek tetszik? Aki szereti a Dragon Ball-t, az annak gondolom tetszik. Chapter 3. Igen, már megint a zöld kis genyókkal kell megküzdeni. Tudjátok mit, nem kínozlak titeket tovább, és hagyjuk abba itt. Jó, hagyjuk abba itt. Szerintem. Mert ez már siralmas. Tényleg. És mi lenne, hogyha legelső videómat mutatnám meg? Egy másodperc. Mármint, hogy ezt a legelső videót. Hát... Ez konkrétan a legelső videóm az egész interneten. És akkor még Martin JT volt a nevem. Azóta ugye már egy másik telefonom van konkrétan, és úgy a telefonomat, amit kaptam, arra csináltam egy sima csatornát, amit igazából nem. Azon van egy csatornám, amit most van, arra ráraktam, hogy Mekes Martin, az után pedig ráraktam, hogy Popliba. A régebbi, a Martin Yeti, az pedig az volt, amikor még az ezelőtti telefonomon volt a YouTube csatorna, amit még a nagy tesó csinált nekem. Unokatesóm csinált nekem. Szóval, hogy ez a Martin Yeti, az a legelső csatornám. A Papliba, az meg a másik csatornám, viszont a Papliba, az már egy kicsit másabb, mivel, hogy a Martin Yeti akkor jött létre, amikor hát a Martin Yeti akkor jött létre, amikor még nagyon kezdő voltam. A Papliba, vagy hát a Mekes Martin akkor jött létre, amikor kezdő voltam. És a Papliba akkor meg, amikor azt beindítom, akkor meg már kezdő volt. Szóval, mehet. Nos itt. Halljuk. Ez itt a Martin Yeti legelső videója. Akkor még így szar volt a felvétel, bocsánat. Szóval úgy gondoltam, hogy Brawl Stars egy ügyes, Overmac-en is játsza meg mindenki. Szóval gondoltam, miért is ne kezdeném a
kezdhetném a dolgokat a Brawl Stars-szal. És hogyha szerencsénk lesz, hogy be tudom állítani, mert nem vagyok olyan profi Brawl Stars-ban, mert még csak most kezdtem, tegnap kezdtem játszani vele. Hát, és hát, hogy is mondjam, ha be tudom állítani, akkor szeretném állítani Anna Leót, hogy ő is csapattag legyen, csak hát most éppen nem akarok. Viszont itt van, nem Anna Leó, nem, itt van Anna Leó. Ott van. Őt szeretném őt szeretném bevenni a csapatba. Őt, aki most ott van az egy fölötte, hogy Anna Leó. Igazából elég jó, egész jól játszik. Hát biztos, hogy nálam sokkal jobban. Tehát én most választok egy másik karaktert, mit tudom, Nagyon. Pocó. Ő Pocó. Azt anyukámnak a testvére Pocó. Nagyon Pákó. Fekete Pákó. Maradjunk a Pocón. Accept. Őt leaccepteljük. Várjál, friends. Martin, accept. Azaz! Na, az azért elég jó. Várjál, hol van Anna Leó? Itt van Anna Leó. Mi? Akkor legyen a másik. Hát most Anna Leó nem lesz. I am ready. Szerintem redizzük le. Hát Anna Leó szerintem majd itt következő. A másik oldalt. Hogy tessék, mit mondtál? Bocsánat. Szerintem redizzük le. Hát Anna Leó szerintem majd itt következő. Ja, hogy Anna Leó egy következő körben lesz a velünk? Aha, ezt Oldalt. Ez mit csinált? Cica! És egyből meg... Nem csoda. Nem csoda, most kezdtem a játékot, szóval nem csoda, hogy egyből meghalok. Viszont ezt tudom, hogy azért nem. La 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 la. Ajaj! Pici! Pici! La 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 la. Nem. Mondtam, béna vagyok. Úgyhogy most kezdtem. Vára béna voltam. És ez tényleg a legelső videóm, baszki, ez... de nagyon jó. Jobban élvezem, mint a másikat, ahol a Dragon Ball-dal játszottunk. Közben még jók a háttérben. Ha jól megnézitek, és innen is jól megnézitek, ott megy a... Ez meg 24 perces, hány perces lesz az a kibahott videó? Ott a jobb alsó sarokban mennek. Don't shit! Hát sziasztok, srácok, bocsánat. Szóval, hát úgy voltam vele, hogy nem foglak titeket ezzel. Mondjuk akkor ne nézzétek végig a videót. Szóval, úgy gondoltam, hogy mivel hogy az egyik videó 18 perces, és nem néztük végig, a másik meg 24 perces, így maradjunk annyiban, hogy majd legközelebb a tényleges, legelső a Brawl Stars-os videót fogjuk majd megnézni, és így egyelőre ennyi, hogy a két csatorna legelső videója
videói ezek lesznek, és hát nagyon szépen megköszönöm a figyelmet, hogy itt voltatok, hogy végignéztétek a videót velem, már ha végignéztétek a videót, szóval köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Boldog karácsonyt, és boldog karácsonyt. Én Papliba voltam, vagyok, és leszek. Köszönöm szépen. Viszont látásra. Sziasztok. Várjatok, baszki, elfelejtettem a promót. Sub and like. Szóval csői. Hi! Az van rajtam sok.